Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Neked jutott már az eszedbe, hogy valaki csinálhatna egy olyan weboldalt vagy szolgáltatást, ami segít az embereknek abban, hogy ne unatkozzanak a hétvégén. Na nekem ez eszembe jutott. Történt már velünk olyan, hogy menni akartunk a haverokkal iszogatni, bulizni, de nem igazán tudtuk, hogy mi van a környéken, vagy mi van nyitva. Az interneten is keresgéltünk, de nem igazán találtunk normális leírást a helyekről. Bulizás után általában jól szokott esni a girosz, vagy valami gyors kaja, de azt se tudtuk, hogy hol keressük. Google térképen voltak fent helyek, de nem jó adatokkal. Ezért gondolkodtam, hogy erre mi lenne a megoldás, mert biztos voltam abban, hogy ez másokat is zavar. Végül kipattant a fejemből egy ötlet. Csinálok egy olyan weboldalt, ami összegyűjti a kocsmákat, szórakozóhelyeket és éttermeket. Mi ez a nagy ötlet? Ez a weboldal arra jó, hogyha nem tudjátok a haverokkal, hogy mit csináljatok, de mehetméketek van, akkor csak felmentek az oldalra, és beírjátok, hogy mit akartok, és hogy hol. Itt rákattintotok a mit mezőre, és kiválasztjátok, hogy milyen helyre akartok menni. Kocsma, pub, szórakozóhely vagy vendéglő. Ezután rámentek a hol mezőre, és itt kiválasztjátok, hogy melyik városba akartok menni. Én most Egert választom. Rámész a keresőgombra, és meg is keresi az általad beírt dolgokat. Ezután kiadja nektek a helyeket az adott városban, ahova menni akartok, vagy vagytok. Rámentek a helyre, majd ott minden információt kiad, amit tudni akartok. Fontos, hogy itt nem kaptok hamis információt, mivel szűrjük az ilyen helyeket. Itt csak friss információt kaptok.